munkahelyi pszichoterror, mobbingot szeretném folytatni. Már elmondtam, hogy az előző videóban, hogy mi a munkahelyi mobbing. Hát mikor szarrá szekíroznak a munkahelyeden a kollégák, ezt vagy legalábbis egy kolléga, egy bizonyos kolléga vagy kollégák, ezt nevezhetjük mobbingnak, és akkor azt mondtam, hogy jelezni kell a főnöknek. Igen, mivel más nem tud csinálni, és ha nem jelzed, akkor is kiszekíroznak, ha jelzed, akkor talán nem. De ha nem jelzed, akkor biztos, hogy kívül kerülsz a munkahelyről. Feltéve, hogy akarsz-e azon a munkahelyen maradni, ahol van ez a kedves kolléga, vagy kolléganő, és ezt fontold meg, mikor szólsz a főnöknek, illetve a másik dolog, legyél még 100%-osan is, 100-200%-osan precíz, tehát ellenőrizd a munkádat nagyon sokszor, hogy nehogy az legyen, hogy hiba csúszik bele, és akkor azon fog lovagolni a kedves kolléga, rögtön szól a főnökségnek, hogy na, hibát ejtettél, és már kint is vagy. Nem, azt kell csinálnod, hogy még jobban ellenőrzöd a munkádat, és jelezni a főnökségnek ezt a kollégát vagy kolléganőt, és feltéve, ha itt akarsz maradni. Mert ezt kell megfontolnod, hogy ezzel a kollégával kell akár évekig dolgoznod, már ha ott maradsz, és nem történik semmi. És egyszer csak, igen, kívül kerülhetsz a körbe, feltéve, hogy a főnökség se csinál semmit. Úgyhogy igen, általában a főnökség vagy téged, vagy őt távolítsa el. És persze ez a munkától függ, hogy milyen munkavégzést csinálsz, stb. Nem feltétlenül jársz jól, de viszont legalább, hogyha lépsz, megpróbálod először is jobban dolgozni, másodjára, vagy ezzel együtt szólni a főnökségnek, és ha utána se történik változás, akár késléphetsz, vagy megvárod, míg eltávolítanak. Mert hidd el, az a kolléga vagy kolléganő addig fog fúrni, ha ezek a dolgok nem változnak. És az se jó, hogyha ott maradtok mindketten, és egymást, ha gyakorlatilag, ha te nem is akarod visszacseszegetni, és például próbálsz kedvesen, odaadóan viselkedni vele, ő rögtön támadásnak véli, azt hiszi, hogy visszacseszegeted, és nem feltétlenül van így, hanem csak próbálsz békességben dolgozni. És hát nem mindig van jó megoldás, de ez a kettő, amit meg kell próbálni, és ha semmi nem változik, meg mindig ki tudsz lépni, vagy addig cseszeget, míg el nem távolítanak. A lelkem legyen igazam ebben, cáfoljatok meg, hogy így van, vagy nincs így, én így gondolom. Marian voltam, szép napot nektek!